1929-ben az évekig tartó gazdasági fellendülés után bekövetkezett a katasztrófa. Ez volt minden idők legnagyobb tőzsdekrachja. Mindenkit sokkoltak a történtek. Döbbent hitetlenkedéssel figyelték az eseményeket. Az első befektetők hatalmas összegű kölcsönöket vettek fel, hogy tőzsdézhessenek. A piac nagyon hamar omlott össze, és sokan teljesen tönkrementek. Ez roppant fájdalmas volt. Később több ezer bank ment csődbe. Milliók veszítették el mindenüket. Mindenütt érezhető volt a szegénység. Nagyon siralmas volt a helyzet. A tőzsdekrachot az egy évtizedig elhúzódó gazdasági világválság követte, mintegy a második világháború előzményeként. Következzék a pénzügyi katasztrófa története, amelyik remélhetőleg soha nem ismétlődik meg. ...1929. október 23-án egy szerdai napon a New York-i értéktőzsde részvényárai minden előzetes figyelmeztetés nélkül lezuhantak. A részvényesek megdöbbentek, hiszen az előző 5 évben virágzott a piac. 1 óra alatt 2,5 millió részvényt adtak el. Másnap a zuhanás tovább folytatódott. Amikor október 24-én megjelentek az emberek, hogy a részvényeikkel kereskedjenek, érezhető volt, hogy valami megváltozott. Hirtelen nem volt senki, aki vett volna. Az emberek el akarták adni a részvényeiket, de a vevők elmaradtak. Az árak zuhanni kezdtek, 2-4-10 dollárba került egy részvény. Aznap reggel iszonyatosan meredekesés volt a tőzsdén. A részvények egyszer csak 10-20-30 pontot estek. Azt beszélik, hogy az emberek visítottak és levegő után kapkodtak a New York-i tőzsde épületében. Az emberek döbbenten álltak a történtek előtt, és meg voltak rémülve. Több ezren gyűltek össze odakint a tőzsde előtt, legalább 10 000-en. Megtöltötték az utcákat, a Broadway-tól egészen az East Riverig. Azok, akik tudni akarták, mi történt, mind oda mentek. Hatalmas tömeg gyűlt össze a tőzsde körül. A szobrok között és a lépcsőkön várakoztak. Hát, ha megtudnak valamit az épületből távozóktól. Kihallatszott, ahogy odabent kiabálva és ordítozva adnak-vesznek az emberek, de nem igazán tudták, hogy mi történik. Odakint várták, hogy megtudják. A több ezres várakozó tömegben csak néhányan fogták fel a kibontakozóban lévő tragikus események súlyát. De még ők sem tudták elképzelni, hogy a következő 5 napban a pénzügyi katasztrófa elsöpri az amerikai jólét alapjait. De hogy megértsük, mi idézte elő a krachot, ugorjunk vissza egy évtizedet az időben, amikor Amerika annyira elbizakodott volt, hogy úgy tűnt, a jólét örökké tart. ...1919-ben az Egyesült Államok győztesként került ki az első világháborúból. A derülátás szinte tapintható volt. Nagy-Britanniát és európai szövetségeseit pénzügyileg padlóra küldte a háború, miközben az amerikai gazdaság dübörgött, és mindenki úgy táncolt, ahogy ők fütyültek. Vége a bizonytalanságnak. Nem volt kétséges, mi fog történni. Eljött az idő, hogy Amerika megrendezze a történelem legnagyobb és leghangosabb mulatságát, és mindenki erről beszél majd. Az 1920-as években megváltozott a mindennapi élet. A villamosítás átalakította Amerikát. A városok csatlakoztak az országos áramhálózathoz. Új technológiák terjedtek el. A repülőgép, a rádió és egyéb azelőtt luxusnak számító eszközök életszükségleti cikkekké váltak. Az autóipar szintén virágzott. Az emberek tolongtak, hogy megvegyék a Ford vagy a Chrysler legújabb modelljeit. Úgy tűnt, beköszöntött a határtalan jólét korszaka. Olyan szinten virágzott a fogyasztói kultúra és a tömegfogyasztás, ami erre azelőtt nem volt példa. Széles körben elterjedt a részletre való vásárlás, hogy az emberek a drágább áru cikkeket is megvegyék, vagyis az emberek hitelre vásároltak.
Ez a fajta fogyasztói hitel szintén az 1920-as évek szüleménye volt. Először terjedt el széles körben a vásárolj most, fizetni ráérsz szemlélet. E tömegfogyasztással párhuzamosan megjelent az a kultúra, amelyik azt mondja, immáron csak is az azonnali kielégülésben hiszünk, csak a most számít, éljünk a pillanatnak. Megjelent egy új ideológia, mely szerint elkezdődött egy új gazdasági korszak, és minden önmagára valamit is adó amerikai születésétől fogva megillet a jog, hogy gazdag legyen. A könnyen hozzáférhető hitelekkel és a rendelkezésre álló jövedelem megnövekedésével az amerikaiak a meggazdagodás új módjait keresték. A kormányzat az első világháború óta szabadságkötvényeket bocsátott ki a háború finanszírozására. Lényegében kölcsönt vettek fel az emberektől, amit aztán kamatostul fizettek vissza nekik. Olyan hírességeket bíztak meg a kötvény népszerűsítésére, mint Charlie Chaplin és Douglas Fairbanks. A szabadságkötvényeknek köszönhetően sokan váltak befektetővé az értékpapírpiacon, és a 6 havonkénti kamattörlesztések során pénzhez jutottak. Elkezdtek kereskedni az értékpapírpiacon, és a napilapokban bármikor megnézhették, milyen áron áll az adott napon a kötvényük. A szabadságkötvények életre hívták a befektetői kultúrát. Az emberek zöme azelőtt nem vásárolt értékpapírokat, de ez most a hétköznapi emberek körében is általánossá vált. Az emberek egy másik csoportja úgy gondolta, hogy az új befektetői kultúrából hasznot húz. Ők voltak a Wall Street-i bankárok. A Wall Street, vagyis Amerika pénzügyi központja éveken keresztül bankárok szűk elit csoportját jelentette, akik a nyilvánosság teljes kizárásával kizárólag egymás között üzleteltek. Ám az egyikük felfigyelt egy lehetőségre, és örökre megváltoztatta a pénzügyi világot. Charles Mitchell, a National City Bank elnöke észrevette egy jövedelmező piaci rést. Mitchell látta, hogy a befektetők sok kormányzati kötvényt vettek az első világháború alatt. Azt mondta, most, hogy kialakult egy széles befektető réteg, nincs más dolgunk, mint hogy új termékeket, vállalati kötvényeket, közönséges részvényeket dobjunk piacra, és azt mondjuk, hogy ezek jó befektetések. Mitchell született ügynök volt, jókora ambícióval megáldva. Ha az emberek hajlandók kötvényt venni, hogy növeljék a kormányzat vagyonát, nyilván arra is rá lehet venni őket, hogy részvényt vásároljanak, növelve ezzel a New York-i tőzsdén bejegyzett cégek vagyonát. És közben ők is profitálhatnak belőle. Lassan, akik álmukban sem gondolták volna, hogy részvényekbe fektessenek, mégis így tettek, és a részvények megszabadultak rossz hírüktől. Azelőtt a részvényeket túlságosan is kockázatosnak tekintették a széles tömegek. Ám az 1920-as években nemhogy biztonságosnak, de megbízhatónak és kifejezetten elfogadhatónak tartották. Az ötlet bevált, és a jövedelmező új piacot kiaknázandó Mitchell brókerügynökségeket nyitott szerte az országban, ahol a pénzzel igen, ám a befektetésekhez szükséges know-how-val nem rendelkező emberek különféle értékpapírokkal és részvényekkel spekulálhattak. A részvényőrület mindenkit magával ragadott, nem csak a szakembereket. A hétköznapi emberek elképesztő számban kezdtek tőzsdézni, de nem csak New York Cityben, hanem a kisvárosokban is az ország minden részén. Az emberek egész Amerika szerte el voltak ragadtatva a tőzsdepiactól. Mindezt a technológia tette lehetővé. A Wall Streeten megadott részvényárfolyamok perceken belül eljutottak Amerika bármelyik pontjára a távírógépnek köszönhetően. Távírógépek voltak az éjszakai bárokban, a vasúti raktárakban, a szépségszalonokban és az óceánjárókon. A részvénypiac az amerikai kultúra szerves része lett az 1920-as években. Részvényekkel kelek és részvényekkel fekszem. Úgy vélem, csak így lehet pénzt csinálni. Nagyon izgalmas. Imádom, amikor $17,000 hasznom van $3,500. Ez nem rossz.
Mindenféle értékpapírral vadul folyt a spekuláció, legyen szó filmes cégek, légügyi vállalatok, vagy akár autógyárak részvényeiről. Az 1920-as években a Radio Corporation of America volt az egyik legkeresettebb részvény. Olyan volt, mint ma a Google. Ők találták ki, hogy az autóba is lehet rádiót tenni, képzeljék csak el. Az amerikai befektetők egyre inkább összekapcsolták a részvénytársaságok termékeit azzal a gondolattal, hogy olyan vállalat részvényének legyenek a tulajdonosai, amelyiknek kedvelik a termékét. A 20-as évek közepére körülbelül 3 millió amerikai volt az értékpiacokon, és a Wall Street megragadta az emberek képzeletét. Miközben éjszakánként óriási vagyonokról álmodtak, a nagy bikapiac gondolata teljesen hatalmába kerítette őket. Az összes népszerű képeslap, újság és rádióállomás lenyűgözve szólt a tőzsdéről. Az emberek figyelemmel kísérték az olyan hírességek aktivitását, mint Charlie Chaplin vagy Groucho Marx, és megtárgyalták, hogy melyik részvényekkel kellene spekulálniuk. Groucho Marx, a fiatal komikus, a teljes vagyonát részvényekbe fektette, és annyira elégedett volt a papíron meglévő haszonnal, hogy a fivéreit is rávette a befektetésre. Mi sem egyszerűbb ennél. Az RCA 7 ponttal emelkedett reggel óta. $7000 lettem gazdagabb. De nem csak a hírességek kezdtek tőzsdézni, hanem maguk a nagy Wall Street-i tőzsdézők váltak hírességgé. Kreatív, vállalkozó szellemű embereknek tekintették őket, akik jólétet hoznak Amerikának. Joseph Kennedy, a későbbi elnök apja, egyike volt a jó szimatú pénzügyi szupersztárok új nemzedékének. Az emberek el voltak ragadtatva, mert a tőzsdézők egy része, mint Joseph Kennedy, hétköznapi figura volt. A semmiből bukkantak fel, és gyors felemelkedésük azt az elképzelést keltette a népben, hogy egy nap ez velük is megtörténhet. Történetek keringtek arról, hogy a kifutó fiútól a borbéig gyakorlatilag bárki meggazdagodhat az értékpiacon. Egy Wall Street-i cipőpucoló fiú, Pat Bologna egyike volt a történetek ihletőinek. Mindenki meg akart gazdagodni. A New Yorkiak szemében a tőzsde volt a lehetőségek ne továbbja. Apám akkoriban úgy 17-18 éves lehetett. Nap mint nap az olyan amerikai hatalmasságok cipőit csubickolta, mint Joseph Kennedy vagy Charles Mitchell. Elbeszélgetett ezekkel az emberekkel, és bizonyos szinten maga is a Federal Reserve és hasonlók szakértője lett, amit soha senki nem képzelne el egy cipőpucoló fiúról. Pedig nap mint nap a Wall Street hatalmasságaival beszélgetett. Így hát az apám is elkezdett befektetni az értékpapírpiacon. Az igazat megvalva, magam is beletanultam valamelyest, hiszen erről szólt az életünk. Az értékpapírpiaccal nőttünk fel, tőzsde volt reggelire, és tőzsde volt vacsorára is, amikor apám este hazaért. Az egész élet a tőzsdéről szólt. 1928-ban kezdtem el. Mert sok fiatalhoz hasonlóan én is ott akartam lenni, ahol ezek a nagy pénzek forogtak. Az első foglalkozásom szerint küldönc fiú voltam a tőzsde emeletén. 1-2 hét alatt kiderült számomra, hogy az emberek általában meglehetősen pénzsóvárok. Az emberek annyira hittek a piacban, hogy egyre nagyobb összegű kölcsönöket vettek fel, bízva a részvények emelkedésében. Ezt nevezik tőkeáttételes kereskedésnek. A befektetőnek csak a pénz egy részét kellett letennie, a többit a broker cége fizeti ki. A vásárolj most, fizetni ráérsz kultúrája a tőzsdepiacra is beszivárgott tehát. A tőkeáttételes kereskedés gyakorlatilag azt jelenti, hogy az ember kölcsönből vesz részvényt. Az 1920-as évek végére a vételár 90%-át kölcsönből fizették ki. Egyáltalán nem szabályozták a kölcsön mértékét, és az emberek hatalmas összegeket vettek fel, hogy részvényt vegyenek. $25 vehették a $100 részvényeket, és a broker cég fizette a fennmaradó $75. És ha a részvény emelkedett, márpedig a 20-as évek végén úgy tűnt
minden emelkedik, a $25 akár $200-300 is hozhatott. Szóval a részvényvásárlásra felvett kölcsön az amerikai gazdaság szerves része lett. Olyannyira, hogy a 20-as évek vége felé minden dollár közel 40%-a részvényvásárlásra felvett kölcsönre ment. Az értékpapírpiacra beáramló hatalmas mennyiségű kölcsön tovább növelte a részvények iránti igényt és azok árát. 1928-ban a piac 50%-kal nőtt mindössze 12 hónap alatt. És ahogy a részvények egyre emelkedtek, egyre több befektető vett fel kölcsönt, hogy kivegye részét az üzletből. Köztük volt Pat Bologna cipőpucoló fiú is. Az apámnak nem volt sok pénze a tőzsdén. Egyszer volt úgy $6000 készpénzben, de ne feledjük, $6000 készpénz nagyon sok részvényt jelent, mivel akkoriban csak az ár 10%-át kellett letenni. Vagyis $6000-ért $60,000 értékű részvényhez lehetett jutni. A Wall Street minél több kisbefektetőt akart. Bár volt egy nagy csoport, akikről azelőtt nem igazán vettek tudomást, most mégis a pénzüket akarták. Az 1920-as évek végéig a nők elenyésző szerepet játszottak az értékpapírpiacon. Ez részben egyszerűen a nemi előítélettel magyarázható, mivel akkoriban úgy tartották, hogy a nők képtelenek hideg fejjel gondolkozni, ami viszont elengedhetetlen a tőzsdén. Ám a 20-as években mégis sok nőt vonzott az értéktőzsde. Számos tekintetben a 20-as években jött el a nők ideje. Végre önállóak lettek, saját kezükbe vették pénzügyeiket, és soha nem látott számban iratkoztak be a főiskolákra. Ennek köszönhetően egyre inkább érdekeltek lettek a tőzsdén is, ahol saját vagyonra tehettek szert. Alice Austin, az úttörő New York-i fotográfusnő is a befektetők közé tartozott. Staten Islanden élt, éppen a Wall Street-tel szemben a túlparton. Még csak pár hónapos volt, amikor a családja ebbe a házba költözött. Eleven, kalandvágyó gyerek volt. 11 éves korában kapott egy fényképezőgépet, ami akkoriban új találmánynak számított. Azonnal rákapott az ízére. Több mint 8000 negatívot csinált az évek során, így ő lett Amerika egyik legelső és legtermékenyebb fényképésze. Nagyapai öröksége kényelmes életmódot biztosított Alice számára, de a pénze igencsak megcsappant az 1920-as évekre, és végül elcsábította a gyors meggazdagodási ígérete. Amikor Alice Austin észrevette, hogy fogytán a pénze, felmerült a kérdés, hogyan tovább. A barátai óvatosságra és takarékosságra intették, ne utazzon Európába, és ne vegyen magának új autót. Ám amikor Alice találkozott egy brókerrel, aki azt tanácsolta neki, hogy vegyen részvényeket, gazdagodjon meg gyorsan, sőt, vegyen fel kölcsönt, hogy még több részvényt vehessen, úgy vélte, ez az igazán neki való dolog. Az 1920-as években, amikor szárnyalt a piac, a republikánusok voltak hatalmon, és az amerikai jólét egyre nagyobb volt. Calvin Coolidge 1923-ban lett elnök. Részvényesként maga is mélyen hallgatott a Wall Streeten eluralkodott befektetési tébolyt illetően. Calvin Coolidge az 1920-as évekre jellemző nemtörődömség és vakmerőség megtestesítője. Az ő híres mondása, hogy Amerika dolga az üzlet. Virágzó időszak volt. Nagyon ment az üzlet. A politikusok is csak annyit mondtak, minden rendben, a gazdaság növekszik. A piac jól irányítja a dolgokat, és a kormány feladata, hogy félreálljon az útból. Coolidge elnöksége alatt a Wall Street hatalma ellenőrizetlenül növekedett. A kormány szoros kapcsolatban állt a bankárok és pénzügyi szakértők elit csoportjával, a Wall Street legbelsőbb körével, akik vagyonuk és kapcsolataik révén óriási befolyással bírtak a kormányzat pénzügyi politikájára. Kis elit privát társulásokról volt szó, ezek jelentették a Wall Street krémjét. Roppant titokzatos és diszkrét helyek voltak ezek. Kisebb cégek korlátozott vagyonnal, mégis rendkívül nagy hatalommal bírtak.
Az elit cégek közül is a JP Morgan bank volt a legtekintélyesebb. A közvetlenül a New York-i tőzsdével szemben található bank kulcs szerepet játszott a későbbi eseményekben. Vezető üzlettársként Thomas Lamont volt a Wall Street leghatalmasabb embere. Befolyása messze túlnőtt New Yorkon. Lamont és a JP Morgan több partnere rendszeresen beszéltek Amerika egymást követő elnökeivel. Nagyapa roppant elfoglalt ember volt, soha semmire nem volt ideje, mint a legtöbb nagyapának, akik baseball meccsre vagy horgászni viszik az unokáikat. Nagyapa kétségkívül roppant elegáns életet élt, ez nem is volt kérdés. Volt egy jachtja, a Reynard. 22 méter hosszú, nagyon szép jacht volt, amelyiken gyakran kihajózott az otthonából, a Hudson folyón egészen a Wall Streetig, aztán besétált a bankba. Lamont vezetése alatt a JP Morgan mértékletességet mutatott az értékpiacon. Ám a vezető bankárok és politikusok közötti szoros kapcsolatnak köszönhetően sikerült a minimumra szorítani a Wall Streetre vonatkozó kormányzati szabályzást. Miközben az amatőr tőzsdézőket teljesen letaglózta a befektetésük óriási értéke, egyáltalán nem voltak tisztában a Wall Street igazi működésével. A gyenge kormányzati felügyelet mellett a piac semmibe vette a szabályokat, és általánossá vált a benfentes kereskedelem. Manipulálták a piacot, mert nem kellett tartani a lelepleződéstől. Amíg a Wall Street kicsi és független volt, ez nem is volt gond. De amikor a hétköznapi emberek befektették a keservesen összekuporgatott pénzüket, onnantól fogva már nem volt mindegy. Az 1920-as években a részvénypiac nem volt sem tisztességes, sem demokratikus. Hatalmas játékkaszinó volt, amin profi spekulások nyerészkedtek. A kisbefektetők a megtakarított pénzüket tették kockára, és nem vették észre, hogy nincs esélyük a meggazdagodásra. A Joseph Kennedyhez hasonló emberek nem pusztán a megfelelő részvények megvételéből tettek szert vagyonukra. Igazság szerint a rászedhető kezdők naivitására alapoztak. Összejött a profi tőzsdézőkből álló társaság, és összehangolt módon, csendben, de kérlelhetetlenül elkezdték felvásárolni a részvényeket. Népszerűsíteni kezdtek egy adott részvényt, amit aztán ők maguk vásároltak fel, majd piacra dobták. Övék lett a haszon, míg az átlagos befektetőknek csak a veszteség maradt. Még a Wall Street néhány élvonalbeli befektetőháza is részt vett az ilyen piaci manipulációkban. 1929. márciusában beiktatták az új republikánus elnököt, Herbert Hoovert, aki a beszédében megerősítette az amerikaiakat. Magasabb szintű jólétet és biztonságot teremtettünk, mint ami valaha is létezett a világ történelemben. De a színfalak mögött már kevésbé volt magabiztos. Hoover tulajdonképpen szkeptikus volt a Wall Street-et, és úgy általában véve a gazdaságot illetően. De nem volt benne elég politikai bátorság, hogy kiálljon amellett, amit gondol. És amikor megválasztották elnöknek, nem tett semmit, hogy megzabolázza a tőzsdézési őrületet. Nem utasította a központi bankot, vagy a pénzügyminisztériumot, hogy tegyenek valamit a spekuláció szigorítására. Magánemberként Hoover spekulációs orgiáról beszélt. De elődjéhez, Coolidgehez hasonlóan neki sem fült a foga a piac szabályozásához. Ugyanakkor nem csak Hoover félt attól, hogy a piaci lufi hamarosan kipukkad. Néhány nappal a beiktató beszéd elhangzása után egy elismert és nagy tiszteletnek örvendő bankár, bizonyos Paul Warburg előlépett a Wall Street-i arisztokrácia soraiból, és riadót fújt. Ha megengedjük, hogy a féktelen spekuláció túl messzire menjen, az elkerülhetetlen összeomlás az egész országra kiterjedő gazdasági válságot hoz majd. A dédapám 1929-ben adott hangot aggályainak, és már akkor a gazdasági válság kifejezést használta. De nem hallgatták meg. Azt hiszem, semmibe vették. Ünneprontónak tartották, mondván, ugyan, minden rendben van. Mindenki sok pénzt keresett, és nagyon élvezték a bulit. Ha a piac tetőpontján valaki azt mondja, hogy a helyzetet túlértékelik, legyenek inkább óvatosak. Azzal senki sem törődik.
Warburg jóslat a süket fülekre talált, és 1929 májusa és szeptembere között 60 új cég ment a New York-i tőzsdére, több mint 100 millió részvénnyel bővítve az értékpiacot, és tovább tágítva a befektetési lufit. Ilyenkor mindig ugyanazt hallani. Most másképp lesz, másmilyen a pénzügyi világ, más a pénzügyi helyzet. Groucho Marx is felkereste a brókerét, és azt mondta neki, nem értem, hogy mehetnek egyre feljebb az árak. Mire a bróker azt válaszolta, értsd meg, most már világgazdaság. És ez 1928-29-ben volt. Azt hiszem, azóta néhányszor hallottam már ugyanezt. Néhány szakember érezte, hogy a piac már nem bírja sokáig, és a legelőrelátóbbak már a nyár folyamán kiszálltak. Egy nap John Kennedy, legalábbis a visszaemlékezései szerint azt mondta, ha egy cipőtisztító fiú ugyanannyit tud a tőzsdéről, mint én, akkor talán itt az ideje, hogy kiszálljak. Szeptemberben a piac rendkívül szeszélyes lett. A zárt ajtók mögött Hoover elnök aggodalma egyre csak nőtt. Herbert Hoover folyamatosan érdeklődött Wall Street-i barátainál, hogy van-e oka aggodalomra. Kapott egy jelentést Thomas W. Lemontól, aki a J.P. Morgan & Company vezető üzlettársa volt. Nagyapa azt írta a jelentésében, hogy a piac majd korrigálja magát, és nem lesz szükség arra, hogy a kormány beavatkozzon a piacba. Lamont megerősítette Hoovert, hogy egyáltalán nincs semmi ok az aggodalomra, és azzal fejezte be a jelentést, hogy nagyszerű jövő elé néznek. Öt nappal később a tőzsde összeomlott. Senki nem tudja hirtelen, miért veszítették el az emberek a részvényekbe vetett bizalmukat azon a szerdai napon, október 23-án. De az autórészvények egyszer csak zuhanni kezdtek, ami eszeveszett forgalmat indított be a kereskedés utolsó órájában. Másnap elkezdődött az 1929-es nagy tőzsdekrach. ...1929. október 24-ét, a fekete csütörtököt tartják a tőzsdekrak kezdetének. A részvények valóban hatalmasat zuhantak, ami sok embert megijesztett. Mindenkit sokkoltak a történtek, döbbent hitetlenkedéssel figyelték az eseményeket. Az emberek pánikba estek, ahogy a részvények csak zuhantak, zuhantak és zuhantak. Több ezren gyűltek össze a tőzsde épülete előtt, hát ha megtudnak valamit. A hatalmas tömeg csak áltott kérlelhetetlenül, maga elé nézve. Emberek, akik az imént mentek tönkre. A város vezetése annyira megijedt a tömegtől, hogy 400 lovas rendőrt küldtek a helyszínre, mert attól féltek, hogy megrohamozzák a tőzsde épületét. Állítólag valamilyen különös moraj hallatszódott. Valamiféle kísérteties hang, ami nyilván az utcán összegyűlt tömeget alkotó emberektől eredt, ahogy hangot adtak aggodalmaiknak. Az egyik leggyakoribb reakció az volt, hogy ez nem történhet meg. Aznap egy brit látogató is éppen arra járt. Winston Churchill is elég sok pénzt fektetett az amerikai értékpapírpiacba, és úgy döntött, ellátogat New Yorkba. A legrosszabb pillanatban, a pánik kellős közepén értem a Wall Streetre. Egy vadidegen ember felismert és behívott a tőzsde épületébe. Arra számítottam, hogy pokoli felfordulás fogad majd odabent. De legnagyobb meglepetésemre nyugalom és rend volt. A tőzsde 120 alkalmazottja úgy járkált fels alá, mint egy megbolygatott hangyaboly lassított felvételen, miközben hatalmas értékpapír kupacokat ajángattak egymásnak megvételre, harmadáron. Churchill egy kész vagyont vesztett aznap a krach miatt. Odakint a tömeg tovább várta a híreket. A kósza hírek csak tovább fokozták a pánikot. Amikor küszöbön az összeomlás, egyetlen kérdés maradt csupán, mégpedig a bizalomé. Ha többé nem bízunk a gazdaságban, minden bukik.
Ez bizony óriási csapás az elitbefektetőknek, akik mindent megtesznek, hogy visszaállítsák a megingott bizalmat, és hogy meggyőzzék az embereket a gazdaság és a tőzsde stabilitásáról. A bankárok tudták, hogy tenniük kell valamit a teljes pénzügyi összeomlás elkerülésére. A Times újságírója így számolt be az eseményekről. A tömeg egyre nagyobb és hangosabb lett, és középen örvényleni kezdett. Egy ingújra vetkőzött férfi próbálta átverekedni magát a Morgan iroda irányába. Ő volt Charles E. Mitchell, a National City Bank elnöke. Sikerült bejutnia a Morgan épületébe, és nem sokára megtudtuk, hogy miért is ment oda. Charles Mitchellt egy találkozóra hívták a JP Morgan irodájába. Az asztalnál rajta kívül még 4 vezető pozícióban lévő bankár ült. Többek között Richard Whitney, a New York-i tőzsde alelnöke. Amerika leggazdagabb üzletemberei közé tartoztak, körülbelül 6 milliárd dolláros vagyonnal bírtak. A találkozón Thomas Lemont elnökölt. Azt hiszem, óriási sok volt ez nagyapának. Nem látta előre, hogy egy ekkora horderejű dolog fog történni, mint a nagy tőzsdekrak. Nagyapa találkozóra hívta a Wall Street 23-ban lévő irodájába a város vezető bankárait, hogy együtt kitalálják, mit tegyenek az összeomló félben lévő tőzsde megmentésére. Azzal a tervvel álltak elő, hogy összedobnak 250 millió dollárt, amit a vezető részvények támogatására fordítanak. Ebédidőben Richard Whitney visszament a tőzsde épületébe, arra az emeletre, ahol a kereskedés folyik. Whitney azt remélte, hogy a bankárok tőkeinjekciójával sikerül újra mozgásba hozni a piacot. Whitney odalépett a pulthoz, ahol a US Steel részvényeit árusították, és vett 25 000 US Steel részvényt, jóval az eladási ár felett. Majd ugyanezt tette meg néhány blue chip részvénnyel. A bankároknak az volt az elképzelésük, hogy ezzel majd visszaállítják az emberek értékpapírpiacba vetett bizalmát. Más pénzügyi mogulok, többek között John D. Rockefeller szintén vásárolni kezdtek, remélve, hogy e szimbolikus tettel visszafordíthatják a folyamatokat. És a dolog működött. A Whitney és a Morgan névnek olyan varázslatos ereje volt, hogy a részvények egyszer csak megindultak felfelé. Ekkorra már kiszivárogtak a találkozóról szóló hírek, és az újságírók tudni akarták a részleteket. Nagyapa találkozott riporterek egy csoportjával, akik a Wall Streeten a bankja előtt gyűltek össze. Ő mindig tartotta magát ahhoz, hogy nyugodt maradjon, és ne mondjon olyasmit, ami megrendíteni az emberek értékpapír piacba vetett bizalmát. Az őszhajú Mr. Lemond roppant megnyugtató modorban beszélt velünk. Olyan volt, mint az az ember, aki kiáll a lángokban álló színház színpadára, és arra kéri a közönséget, hogy őrizzék meg a nyugalmukat. Pánikszerű eladás indult meg a tőzsdén, ezért találkozót szerveztünk, hogy megvitassuk a kialakult helyzetet. Arra jutottunk, hogy a tőzsde nincs veszélyben, és hogy a letétek továbbra is biztonságban vannak. Nagyapa és még sokan mások úgy érezték, hogy azon a hétvégén túljutottak a nehezén, de óriásit tévedtek. Hétvégén úgy tűnt, hogy a bankárok kezdeményezése sikeres volt. Pénteken és szombaton nyugodt és eseménytelen kereskedés folyt. Hoover elnök egy mantrával próbálta nyugtatni az idegeket, amelyik azóta is sokszor elhangzik, ha egy piac összeomlik. Az ország legfontosabb üzletágai, úgy mint a termelés és az árucikkek disztribúciója, szilárd és jövedelmező alapokon nyugszanak. Ám a pénzügyi negyed irodáiban totális káosz uralkodott. Nem szabad megfeledkeznünk arról, milyen kezdetleges volt akkoriban a technológia, és az árfolyamjelző készülék csak a tőzsde zárása után 4 órával nyomtatta ki az aznapi kereskedést. Az árfolyamjelző készülék órákkal lemaradt az aktuális kereskedéstől, és teljesen értelmetlenné vált. A magas irodaépület ablakai egész éjjel világítottak, ahogy a tőzsdei hivatalnokok és könyvelők megpróbálták még azelőtt lezárni a napi kereskedelmet, hogy az újabb nap elkezdődne. Ájultan hevertek az asztalaiknál.
A kimerült küldöncök pedig a bankok márványpadlóin aludtak. Hétfőn, miután az árfolyamjelző készülékekből kifogyott a szalag, a pánikba esett befektetők megszállták a New York és más nagyvárosok közötti telefonvonalakat. Hát, ha megtudnak valamit az árakról. Sok tőzsdéző most először tapasztalta meg a könnyű kölcsön és a tőke áttételes kereskedés árnyoldalait. Az 1920-as években a vásárlók jelentős része kölcsönből vett részvényt. Természetesen a kölcsönből történő részvényvásárlásban az a varázslatos, hogy emelkedés esetén a nyereség elképesztően nagy lehet. De ha a részvények zuhanni kezdenek, az egész gépezet a visszájára fordul, és természetesen a veszteség szintén óriási mértéket ölthet. Azok, akik kölcsönt vettek fel a részvényvásárláshoz, fedezetet kellett volna biztosítaniuk, de ez nem történt meg, amíg a piac egyre csak növekedett. $25 kellett lerakni egy $100 részvényért, aztán a részvény lezuhant. A brókercég, amelyik a kölcsönt adta, egyre inkább azon aggódott, hogy az emberek nem fogják visszafizetni a kölcsönt, és azzal hívogatták őket, hogyha nem fizetnek, eladják a részvényeiket. $600 hiányzik a számlájáról, és ha kedd délután 1 óráig nem érkezik meg az összeg, eladjuk a részvényeit. Vegye tekintetbe a következményeket. És ez nem volt egyszerű, mert voltak, akiknek nem volt plusz pénzük, amit bevihettek volna, de legalábbis időbe telt, mire összeszedték azt. A brókerek viszont nagyon türelmetlenek voltak. Hétfőn a piac még meredekebben kezdett zuhanni, mint csütörtökön. Ez volt az egyik legszörnyűbb nap az amerikai tőzsde egész történetében. 1929-ben, amikor a tőzsde összeomlott, még nagyon fiatal voltam, mindössze 7 éves. Mégis élénken emlékszem néhány mozzanatra arról a napról. Akkoriban nem igazán voltak kommunikációs eszközeink, és ha valami rendkívüli történt, a lapok kiadtak egy extra számot, amit 2 centért árusítottak. Siltes sapkás fiatal fiúk rohangáltak az utcán azt kiabálva, hogy megjelent az extra, vegyék és olvassák. És valaki mindig akadt a családban, aki kiment és megvette a 2 centes lapot. Így szereztünk tudomást a tőzsde krachról is. Vera akkor épp a család egyik barátjánál volt, és kiderült, hogy a barát nagynénje mindenét elveszítette. Szegény néni csendben sírdogált, és miközben könnyezett, egyre csak tördelte a kezeit, és egyik szobából a másikba járkált. Ilyen emlékeim vannak arról a bizonyos napról. Kedd reggel a leghíresebb amerikai nagyvállalatok nézték végig, ahogy a részvényeik értéke lezuhant. A US Steel, a Radio, a General Motors részvények, amelyek a virágzó évek szimbólumai voltak. Kedden óriási eladási hullámok követték egymást. Az eladás ezúttal olyan erőteljes és heves volt, hogy a JP Morgannél még az ebédszüneti találkozó is elmaradt. Kétség sem férhet hozzá, hogy a kereskedés túl erős volt ahhoz, hogy a bankároknak lehetőségük lett volna megállítani a folyamatot. Kedd estére az amerikai részvények értéke 22%-kal alacsonyabb volt, mint a hétfő reggeli nyitásnál. 36 óra alatt 22%-ot veszített az értékéből Amerika gazdasága. Hoover volt az elnök, és Andrew Mellonnal, a pénzügyminiszterrel együtt úgy gondolták, hogy a kormányzatnak nem feladata beleavatkozni az eseményekbe. Mélyen hittek a szabad kapitalizmusban. Így semmit, vagy csak nagyon keveset tettek a krach megakadályozásáért. Azt mondták, a dolgok maguktól megoldódnak. A piac nagyon hirtelen omlott össze, és sokan teljesen tönkrementek. Ez roppant fájdalmas volt. Majdnem mindenki veszített a pénzéből, ahogy az most is történt.
Becslések szerint az 5 napig tartó kereskedés alatt a 25 milliárd dollárnyi személyes vagyon egyszerűen eltűnt. A tőzsde vég nélküli zuhanásba kezdett. Mindenki el akart adni mindent. Gondolom úgy $500 marad, már ha elég szerencsés vagyok. Meglehetősen csekély összeg ahhoz képest, hogy 4 hónapja közel $100,000 profittal számolhattam. De legalább a történelem legnagyobb pánikjában veszítettem el mindenemet. Nagyon szerencsés voltam, mert nem veszítettem el az állásomat. A munkaadóim gazdag emberek voltak, de lecsökkentették a fizetésemet. Amikor ezt bejelentették, megkérdezték, miért mosolygok. Mondtam azért, mert azt hittem, elbocsátanak. Akik megengedhették maguknak, fekete humorral néztek szembe a veszteségükkel. Én vagyok az egyik tyúk, akit a Wall Street alaposan megkopasztott. Amikor kislány voltam, a patronusom $1 millió hagyott a zenei tanulmányaimra. Azt gondoltam, ebből nem lehet megélni, és tanácsot kértem a gazdag barátaimtól, hogyan fektessem be a pénzt. Kaptam, és el is vesztettem az $1 millió. Az egyetlen vagyonom immáron a csincsilla bundám maradt. Mostantól nem foglalkozom árfolyamokkal, csak is a zongora billentyűjével. Ha olyan szerencsések, hogy van $1 millió, tartsák meg az egészet, és ne tőzsdézzenek. Egy másik előadó művész, aki játszott és veszített, Groucho Marx volt. A vakmerő üzletelgetés végül mindenét elvitte. A Staten Islandi fényképész Alice Austin bal szerencséje is tipikus volt azokra, akiket anélkül csábított el a tőzsde, hogy tisztában lettek volna a kockázatokkal. Gyakorlatilag mindenét elvesztette. 30 éves korára teljesen leapadt a számlája, ami sokkolta Alice Austint. És a legtöbbekhez hasonlóan ő sem akarta elhinni, hogy ez megtörténhetett. Azt hitte, hogy csak várnia kell egy kicsit, és minden helyreáll a tőzsdén, ezért úgy élt tovább, mintha még mindig gazdag lenne. Jelzálogot jegyeztetett be a házára, nem fizette a számláit, ugyanakkor ismét el akart ruccanni Európába. Az apám mindenét elveszítette, de még csak 22 éves volt, így nem viselte meg annyira a helyzet. 22 évesen ez nem tűnt annyira drámainak. De a környezetében élő emberek, azok a tekintélyes 50-esek és 60-asok, akik egy életmunkáját veszítették el, teljesen pánikba estek. Nem mindenki tudta feldolgozni a veszteségeket. Bár az öngyilkosságot elkövetők számát eltúlozták, voltak, akik számára ez volt az egyetlen kiút. Olyan esetekről lehetett olvasni, hogy az emberek kinyitották a Wall Street-i irodájuk ablakát, és kivetették magukat a mélybe. Ilyesmi valóban megtörtént. Ez nem városi legenda. Voltak, akik öngyilkosságot követtek el. 30-40 évi munkával gyűjtötték össze vagyonukat, és néhány nap alatt mindenüket elveszítették. Ne haragudjon, hogy nem tudtam még visszaadni a könyveket, de a pénzügyi negyedben olyan állapotok uralkodtak, hogy nem hagyhattuk abba a munkát. Tegnap egy nő vetette ki magát a tetőről, a 44. szintről, és az ablakunk előtt zuhant le. Láttam a holttestét az utcán heverni, és annyira szívszaggató látványt nyújtott, hogy majdnem elájultam. A Wall Street-i katasztrofális tőzsdekra hatása egész Amerikára kiterjedt. Még azok is áldozatul estek, akiknek soha nem voltak részvényeik, és soha nem volt hasznuk az értékpapírpiacból. A krach aláásta az amerikaiak bankrendszerbe vetett hitét. A több ezer kis bank túl kicsi és súlytalan volt ahhoz, hogy meggyőzzék az embereket, hogy a pénzük biztonságban van. Ahogy a gazdaságba vetett bizalom tovább apadt, beindult a dominó effektus. 1931-ben több mint 2000 bank ment csődbe. A krach után elkezdtek bezárni a bankok. Azt hiszem, ez már kicsit komolyabban érintett minket, mármint az átlag embereket. Sok embernek volt pénze a bankban. Nem sok, mindössze pár $100, esetleg 1000.
Akkoriban nem volt lehetőség, nem létezett a szövetségi betétbiztosítási felügyelet, senki nem sietett a bankok megmentésére. Vagyis ha a bank rossz döntést hozott, akkor azért a betétes fizetett, és amikor bement, hogy kivegye a pénzét, az nem volt sehol. Aztán elterjedt a híre, hogy ez és az a bank nem is jó. Erre mindenki elkezdett aggódni a saját bankja miatt, és az egész egy rettenetes ördögi körré fajult. Így történhetett meg, hogy a krachot követő néhány évben körülbelül 3000 bank zárt be. A pénzügyi rendszer nemhogy ingatagnak tűnt, de egyenesen értéktelennek. Az emberek annyira bizalmatlanok voltak a bankokkal szemben, hogyha valakinek volt megtakarítása, azt inkább a matrac alá rejtette. Nem az 1929-es tőzsdekrach idézte elő a nagy gazdasági világválságot, de olyan eseménysorozat kiváltója volt, ami végül a nagy gazdasági világválságban kulminálódott. A dolog ma is ismerősen hangozhat. A bankok kölcsönt adtak a tőzsdézéshez, a cégek kölcsönt adtak, a broker cégek kölcsönt adtak, és amikor a részvényárfolyamok lezuhantak, az összes pénz egy csapásra eltűnt. A vállalatok szinte azonnal megérezték, milyen kritikus helyzetbe kerültek a tőke elvesztésével, és elkezdték elbocsátani az embereket, hogy leállítsák a termelést. Tömegesen mentek csődbe a cégek. Ugyanolyan likviditási válság volt, mint napjainkban, vagyis a vállalkozások nem kaptak kölcsönt ahhoz, hogy a felszínen maradjanak. Legyen szó a leghitelképesebb vállalkozásokról, még azok sem kapták meg a rövid lejáratú kölcsönt, ami a munkások, a beszállítók és az új készlet megfizetéséhez kellett. Így a cégek kezdtek csődbe menni, és a csőd miatt elbocsátották az embereket, az elbocsátások miatt pedig megcsappant a kereslet. És ez óriási csapást mért a társadalomra. Olyan hatalmasat, hogy a polgárháború mellett még ma is ezt tartják az amerikai történelem egyik legtragikusabb időszakának. Az apámnak volt egy kisebb brókerügynöksége. Egy este éppen vacsoráztunk, amikor bejelentette, hogy el kellett bocsátani az egyik alkalmazottját. Mire én hegykén megkérdeztem, majd talál magának másik állást, nem igaz? Apám azt felelte, nem, idősebb ember, nem is túl rátermett, nem lesz új állása. És abban a pillanatban sírva fakadt. Mindenkinek megváltozott az élet a krach után. Mindenkinek körülöttem. Sok barátnőm volt, akiknek az apja elveszítette az állását. Nem tudták fizetni a bérleti díjat, és kilakoltatták őket. Mindenütt érezhető volt a szegénység. Az embereknek nem volt ruhájuk, szó szerint rongyokban jártak. Újságpapírba bugyolálták a lábukat, aztán kartonpapírral borították, és ilyen cipőkben rótták az utcákat. A Central Park közelében volt egy elhagyatott víztároló, amit leeresztettek, és ahol kartondobozokból felhúzott viskók álltak. Itt töltötték az emberek az éjszakát. Hooverville-nek nevezték a helyet az akkori elnök után, mert természetesen az egész tőzsdekrachért és a szegénységért őt tartották felelősnek. Nagyon siralmas volt a helyzet. Sokakhoz hasonlóan Alice Austin fényképész is minden erejét megfeszítve próbálta fizetni a jelzálogot a gazdasági válság alatt. Már néhány éve tartott a válság, amikor Alice Austinnek elfogyott a pénze. Semmije sem maradt. Elveszítette a házát. Szegény házba került, mégpedig abba, amelyik egy Dickens regényben is szerepel, és ahol évekig kellett sínylődnie. Csodálatos módon megtalálták a fényképeit. Néhány képet megvett a Time és a Life magazin, és ebből elég pénzt keresett ahhoz, hogy a szegény házból egy szerény nyugdíjas otthonba költözzön. Bizonyos értelemben a fényképei mentették meg, azok emelték ki a szegénységből, hogy élete utolsó 1-2 évét tisztességben élhesse le.
Paul Wahlberg, aki pontosan megjósolta a krachot és a válságot, időben kiszállt az értékpapírpiacról, és ezzel megmentette az általa vezetett bankot. Ám ez csekély vigasz volt számára. A dédapám valószínűleg soha nem nyerte vissza a lelki egyensúlyát a krach után. Azt hiszem, roppant fájdalmas volt számára, hogy a Wall Street Cassandrájának nevezték. Cassandra nem csak, hogy látta a jövőt, de azt is tudta, hogy nem fognak hallgatni rá. És azt hiszem, ez az, ami lelki válságba taszította őt. Nem hiszem, hogy valaha is elhangzott volna tőle, hogy én megmondtam. Azt hiszem, már az is elég fájdalmas volt számára, hogy a világválság megelőzhető lett volna. Nem kellett volna bekövetkeznie, de legalábbis nem ennyire keményen. Azt hiszem, ez vezetett a korai halálához. Amikor meghalt, Hoover utolsó elnök évét töltötte, és úgy tűnt, nincs kilábalás a válságból. Ám 1932-ben véget ért a republikánusok 12 éves hatalma. Én, Franklin Delano Roosevelt ígérem, hogy hűségesen teljesítem az Amerikai Egyesült Államok elnökének feladatát. A demokrata Franklin Rooseveltet elsöprő győzelmet aratva választották meg elnöknek. Első feladata a bizalom visszaállítása volt. Az egyetlen dolog, amitől félnünk kell, az maga a félelem. Megmentőként tekintettek Rooseveltre, aki megígérte, hogy új politikájával, a New Deal-lel rendbe teszi a pénzügyi rendszert. Minden banki ügylet, hitel és befektetés szigorú felügyeletet kap. Véget kell vetni a mások pénzével történő spekulációnak. Az új elnök gyorsan cselekedett. Garanciát vállalt a bankbetétekért, és olyan törvényeket hozott, amelyek biztosították, hogy a bankárok szigorú kormányzati felügyelet mellett tevékenykedhetnek. A Szenátus Banki Bizottsága vizsgálatot indított a tőzsdekrach ügyében. A vizsgálat több mint 3 évig tartott, és a 10 000 oldalnyi tanúvallomás csúnyán megtépázta a Wall Street hírnevét. A bizottság ambíciózus ügyvéde, Ferdinand Pecora felelősségre vonta a bankvilág vezetőit a viselkedésükért. Tanúként hallgatták meg a bankárokat, és mi történt? Kiderült, hogy Charlie Mitchell, a National City Corporation vezetője a feleségének adta el a részvényeit, hogy elkerülje az adózást. Richard Whitney, aki oly buzgón vásárolt részvényeket a fekete csütörtökön, elveszítette a pénzét. Először a fivérétől kért kölcsön, de később az ügyfelek pénzét kezdte lopkodni, amiért börtönbüntetésre ítélték. Amerika legtekintélyesebb bankja, a JP Morgan is igen messze volt a fedhetetlenségtől. A meghallgatások során számos bizonyítékot találtak arra, hogy kedvezményes részvényeladások történtek a felsőbb körökhöz tartozó barátokkal, többek között egy volt elnökkel. Nem csak a Morgan üzletfelei és a Morgan család tagjai szerepeltek a kérdéses listán, hanem neves vállalati vezetők, sőt politikusok is, Calvin Coolidge példának okáért. Az ilyen ügyleteket sokan helytelennek tartották. Ferdinand Pecorának volt egy nagy mondása, sokkoló példája az alacsony színvonalnak magas körökben, ami tetszik nekem, mert manapság ez ugyanúgy elmondható. Válaszul a bankárok piszkos ügyletei által keltett felháborodásra Roosevelt elnök létrehozta az Értékpapír és Tőzsdefelügyeleti Bizottságot, melynek feladata a Wall Street megtisztítása. Olyan embert választott az élre, aki mindenkinél többet tudott az etikátlan üzelmekről. Amikor Roosevelt elnök létrehozta az Értékpapír és Tőzsdefelügyeleti Bizottságot a Wall Street megregulázására, régi barátját és támogatóját Joe Kennedyt kérte fel elnöknek, mint egy beengedve a rókát a tyúkkolba. Bár Roosevelt helyreállította a bankrendszerbe vetett bizalmat, a válság egészen a második világháború kirobbanásáig tartott. Ahogy ma is, a globalizált gazdaság azt jelentette, hogy a krach és az azt követő válság végig söpört az egész világon. Nagy-Britanniában visszaesett a termelés, és több millióan veszítették el munkájukat.
Németországot, amely még mindig nem tért magához az első világháborús vereségből, még keményebben sújtotta. Annyian veszítették el megtakarított pénzüket a nagy gazdasági világválság alatt, hogy több országban is megjelent az igény a tekintélyelvű kormányzat iránt, amelyik megmenti a gazdaságot. Kétségtelen, hogy a tőzsdekrak és a válság lendületet adott az antikapitalista mozgalmaknak. Oroszországban a kommunisták törtek hatalomra, máshol a fasiszta mozgalmak kaptak erőre. Olaszországban Mussolini lépett hatalomra, Németországban pedig Hitler politikai bázisa lett egyre erősebb. És amikor az amerikai stílusú szabadpiaci kapitalizmust kikezdte a tőzsdekrakot követő gazdasági válság, az még jobban megerősítette azokat az embereket, akik változást akartak. A kommunizmus és a fasizmus terjedése alatt sok nemzet zárkózott el a szabad kereskedelem elől, hogy megpróbálja megmenteni a gazdaságát. A gazdasági nacionalizmus előbb kereskedelmi háborúkhoz, később pedig valós világháborúhoz vezetett. 80 év telt el az 1920-as évek lufiának kipukkadása óta, de akik még ma is emlékeznek rá, úgy érzik, mintha most is megismétlődne. Nem hiszem, hogy bármit is tanultunk volna belőle. Rá kellett jönnöm, hogy az embereknek nagyon rövid az emlékezete. Ugyanolyan tőke áttételes kereskedelem folyik, amikor nem foglalkoznak az alsó ági kockázattal. Az 1920-as években rengeteg olcsó hitel volt. Ma is rengeteg az olcsó hitel, az emberek beszálltak az ingatlanpiacba, és az ingatlanpiaci lufi kidurrant. Az amerikai fogyasztó, aki hitelből finanszírozza a tőzsdei spekulációit, nyakig eladósodott és nem bírja fizetni. A másodrendű jelzáloghitelpiaci válság ennek a tünete. A 80-as, 90-es években felé lett a szabadpiacba vetett hit, és az optimizmus térhódításával számos, a Roosevelt által hozott pénzügyi előírást idejét múltnak találtak, majd lassan eltöröltek. Ám az alig szabályozott piacon a spekuláció ismét ellenőrizetlenül folyhatott. Most ennek a deregulációnak a viharát aratjuk, és ilyen értelemben pontosan ugyanabban a cipőben járunk, mint annak idején az 1929-ben élt emberek, amikor a kormányzat elnézett afelett, ami a pénzügyi világban folyt. Remélem és úgy gondolom, hogy a kormányzat megtanulta a leckét, és jóval erőteljesebb és agresszívabb lépéseket tesz a fájdalom és a hanyadlás megfékezésére, mint amire az 1930-as években sor került. Reméljük, hogy valóban megteszik ezeket a lépéseket. Ám az 1929-es tőzsdekrak tanulsága az, hogy a történelem ismétli önmagát, hogy az emberi ostobaság és kapzsiság sokkal nagyobb erőt képviselnek a pénzügyi világban, mint a józanész és az önmérséklet.